Köszöntöm Önöket az idei év első Nyitott Ajtók műsorában. A mai műsor egy kicsit rendhagyó lesz, hiszen nem új témákkal fogunk foglalkozni, hanem összefoglaljuk Önöknek, hogy mi is történt a Szombathelyi Evangélikus Egyházközség életében 2018-ban. Tartsanak velünk! 2018. január 1-től a Szombathelyi Diakóniai Központ tagintézményeként működik tovább az Ágfalvi Pszichiátriai Betegek Otthona. Február 9-én tartották az átadó ünnepséget, melyen lelkészek, dolgozók, az otthon és a település lakói is részt vettek. Fontos meghallanunk Isten hangját, hangsúlyozta prédikációjában Szemerei János, a Nyugati-Dunántúli Egyházkerület püspöke. A diakónián, a kezek szolgálatán keresztül is szól az Isten, az ő szeretete eljuthat az emberekhez, fogalmazott. Az ünnepségen hálát adtak az új intézményért, s a benne élőkért. Köszönjük, hogy adsz mellénk segítséget. Hálásak vagyunk a közöttünk és velünk dolgozókért. Majd Szemerei János Isten áldását kérte az otthonra. Isten kegyelmébe és oltalmába ajánlom ezt a házat az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Áldott legyen mindenki, aki átlépi küszöbét, és áldott legyen mindenki, aki benne él és benne dolgozik. Isten békessége, amely minden emberi értelmet felülhalad, nyugodjék meg e házon, lakóin és dolgozóin az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Amen. Amen. Verssel, báb előadással és egy színdarabbal készültek az otthon lakói az ünnepségre. Az otthon átvételével az is cél volt, hogy olyan intézménye is legyen az egyházi diakóniának, ami eddig nem volt. Bentlakásos pszichiátriai betegek otthonánk nincs, inkább alapszolgáltatásban végzünk ilyen szenvedélybeteg, pszichiátriai beteg nappali ellátást, úgyhogy ez egy új elem, ami majd egy idő után oda vezethet, mármint az intézménynek a fejlesztése, hogy országos hatáskörrel működhet, és egy nagyszerű alkalom ez a tervünk, hogy itt egy ilyen pszichiátriai, lelki gondozói, mentálhigiénés központ is kialakuljon, tekintettel a Evangélikus Egyház nagy számú munkavállalóira, dolgozóira, tehát ez egy hiátus volt eddig. Több ízben az elmúlt években az egyházvezetése részéről a diakónia felé érkeztek ilyen jellegű jelzések, hogy jó lenne egy ilyen. Hát most itt a lehetőség, egyelőre persze az intézmény erre még önmagában nem alkalmas, viszont az elkövetkezendő időben azon fogunk dolgozni, hogy alkalmassá tegyük. Az Ágfalvi Pszichiátriai Betegek Otthona hosszú múltra tekint vissza. Az intézményt 1965-ben alapították. Először bent volt Sopronban, a Kármelita Kolostorban, akkor 89 ellátott volt benne. Ezt 1993-ra föltornázták már 113-ra, és 93-ba költözött ki ide a volt határő laktanyába az intézet, akkor 113 lakóval. Egy évvel később tovább bővültünk, akkor megépült egy másik épületszárny, és akkor lett a mostani létszámunk a 146 fő. Három ellátási egységünk van. Van egy úgynevezett tartós bentlakásos, ott 130 fő van. Van egy átmeneti, ahol 6 fő van, és van egy rehabilitációs részlegnek nevezett hely, ahol pedig 10 fő lakunk van. Lakóinknak több mint 50%-a dolgozik valamilyen munkaterápiás folyamatban, illetve azt is elmondhatom, hogy hárman kint dolgoznak a városba, rendes munkahelyen. Erre büszke is vagyok, mert hogy azért nem ez jellemző a szociális intézményekre, hogy a lakók így meg vannak mozgatva munkával kapcsolatban. Én azt gondolom, meg azt tanultam eddig pályám alatt is, hogy attól, hogy valaki pszichiátriai beteg, illetve pszichiátriai betegséggel küszködik, attól ő még tud értékes lenni, tud dolgozni, tud alkotni, úgyhogy én megpróbálom az összes lakót erre ösztökélni, és talán úgy tűnik sikerül is. Március 4-én ünnepi istentisztelet keretében iktatták be a Szombathelyi Evangélikus Gyülekezet új tisztségviselőit, felügyelőjét, presbitereit, pénzügyi dolgozóit és gondnokait. A következő 6 évben ők segítik majd az egyházközség életét. Az ünnepségen Gregersen Labosa György lelkész mutatta be a gyülekezetnek a tisztségviselőket. Kiemelte, hogy ehhez a szolgálathoz krisztusi kurázsira van szükség, bátorságra és kitartásra.
Elsőként az egyházközség világi vezetője Bánfi Péter tett esküt az oltár előtt. A felügyelőnek másodszor szavazott bizalmat a gyülekezet. Az eddigi presbitérium 3 új taggal bővült idén. Számomra egy nagy megtiszteltetés az, hogy a Szombathelyi Evangélikus Egyházközség presbitere lehetek. Magam részéről nagyon remélem azt, hogy azt a szakmai tudást, amelyet most már a 60. XM-hez közeledve összeszedtem, és azt a kapcsolatrendszert, amit a különböző pozícióimmal együtt sikerült megszereznem és ápolom a mai napig is, ezt az egyház javára tudom majd fordítani, és így tudom szolgálni a gyülekezetet Isten segedelmével. Felelősségteljes felkérés volt ez számomra. Többen megkerestek a gondnok úr, többek között is megkérdezte, hogy vállalnám-e a presbiterségre való felkérést. Örömmel mondtam ennek igent. Némi előéletem volt ebben a kérdésben, mert a Bubai gyülekezetben annak idején 1995-től 2006-ig betöltöttem már presbiteri feladatkört, és hát jogászként jogi ismereteimet, tapasztalataimat a gyülekezet szolgálatába állítanám, és hát ebben látnék lehetőséget a segítésre. Másrészt pedig nagyon sok teendőt a gyülekezetben látom, hiszen szertágazó a gyülekezet munkája is, mindenféle területre kiterjed. Hát ebben meg fizikai erőmmel, meg talán, ha lehet azt mondani, szorgalmammal próbálnék valamit segíteni. A szombathelyi tisztségviselők presbiterek mellett a leánygyülekezetek világi képviselőit is beiktatták az ünnepi alkalmon. A reformáció 500. emlékévében egy kiállítást szervezett a Vas megyei Levéltár és a Szombathelyi Evangélikus Egyházközség Ágostai és Helvéd címmel, mely egy példaértékű összefogás eredményeként jöhetett létre. A templom belső hangulatát idéző térben nem csak levéltári dokumentumokat láthattak az érdeklődők, hanem a megye gyülekezetei által közkincsétett tárgyak, liturgikus eszközök, kelyhek, kancsók, bibliák és énekes könyvek is feltűntek. Rendkívüli kiállítás anyagát szerették volna megörökíteni a szervezők egy kiadvány formájában. A kiadvány alapvetően azokat a tablók, azoknak a tablóknak a szövegéből épül fel, amelyeket itt a kiállításon is látni lehetett. Egy áttekintést kaphatunk a reformáció kezdeteitől egészen napjainkig, ennek az fél évezredes időszaknak a történeti eseményeiről, természetesen a reformáció tükrében, hogyan jelentek meg az első, a reformáció első eszméi itt Vasvár megyében, aztán szó van az ellenreformáció időszakáról is, arról az időszakról, amikor üldözték a reformáció követőit, és arról a fokozatos egyenjogosítási mozgalomról, aminek a végén aztán először ugye még csak imaházakat, templomokat építhettek, aztán a végén eljutottak a teljes vallásszabadságra, úgyhogy ezeket a fontos történelmi eseményeket kíséri nyomon ez a kiadvány, és közben például az artikuláris helyekről is szó van, azok voltak azok a helyek, ahol legkorábban egy adott megyén belül a szabad vallásgyakorlással élhettek a protestánsok, addig, amíg még nem történt meg az egyenjogosítás a katolikus egyházzal. A kiadvány két elemből építkezik. Egyik oldalról azokat a tablókat, amelyek itt a történeti folyamatokat tekintették, hát ezeknek a szöveganyagát adja közre, és ehhez kapcsolódóan képanyagot, tehát elsősorban írásos forrásokat, hiszen a levéltár az írott forrásokat őriz. Másik oldalról pedig a kiállításon felvonultatott a vitrinekben, tárlókban bemutatott gazdag kultúrkincset, amit itt az elmúlt évszázadok alatt a reformáció megteremtett, és ennek az emlékeit bemutattuk, tehát ebből is válogat, úgyhogy ez egy ilyen egy vegyes összetételű kiadvány, mind tudományos történeti szempontból tartalmilag, mind pedig képanyagában azt gondolom, hogy egy olyan reprezentatív és színes, gazdag illusztrációkkal ellátott kiadvány, ami érdeklődésre tarthat számot. Aki lemaradt a kiállításról, vagy egyszerűen csak szeretné újra átélni és lapozható formában a kezében venni, megtalálja a kiadványt a Vas megyei levél és az Evangélikus Lelkészi Hivatalban is. A Szombathelyi Evangélikus Gyülekezet különböző munkágaiban tevékenykedők egy közös hétvégét töltöttek el Réfülöpön június első hétvégéjén.
Évek óta terveztük már, hogy a presbitérium munkáját segítendő, illetve az elnökség munkáját segítendő egy hosszú hétvégére jöjjünk el Réfülöpre, kiszakadva az otthoni mindennapok munkájából, és gondolkodjunk azon, hogy miben tudunk jobbat csinálni, újabbat csinálni. Úgy gondolom, hogy a teremtő most gondolta azt, hogy ez a presbitérium megújítása, megújulása kedvező időpont arra, hogy ezt a hétvégét megszervezzük. Hortobágyi Ágnes új presbiteri tagként vett részt ezen a hétvégén. Évek óta aktív tagja a gyülekezetnek, de itt most még jobban megismerhette a szerte ágazó munkát, s a benne dolgozókat. Nagyon jól érzem itt magam jelenleg ezen a hétvégén. Örülök, hogy eljöhettem, és hogy ilyen lehetőséget teremtettek, hogy itt a presbiter társakkal, illetve a többi gyülekezeti munkatársal együtt eltölthetjük ezt a három napot. Nagyon jó hangulatban telnek a programok. Úgy látom, hogy mindenki nagyon jól érzi magát, jókedvűek vagyunk, és nagyon tartalmas beszélgetéseket folytatunk egymással. A hétvégét különböző programok színesítették. A kikapcsolódás mellett szakmai és team munkák is kiemelt szerepet kaptak. június 24-én úrvacsorai istentisztelet keretében tartották a harmadik ciklusát kezdő Rostáné Piri Magda Esperes és a másodszor hivatalba lépő Móros Zsolt egyházmegyei felügyelő ünnepélyes beiktatását a Bobolyi Evangélikus templomban. Az alkalmon Szemerei János püspök hirdette Isten igéjét. Istennek legyen hála, Bas megyében nagyon jó és könnyű esperesnek lenni, mert a gyülekezetek nagyon szépen teszik, és a lelkészek nagyon szépen teszik a dolgukat, és jól csinálnak mindent, ami maguk, tehát szervezik az életüket, és egyáltalán az egész szolgálatot nagyon lelkismeretesen végzik, úgyhogy nem volt ebből probléma, hogy én nőként kerültem ide. Az elmúlt 12 évben nagyon sok olyan alkalmunk volt, ami örömre adott okot. Hát 2007-ben kezdtük el az egyházmegyei gyülekezeti, vagy a gyülekezeteknek a találkozóját, ezt a Gusztáv Adolf Vasi hálaadó napot, és utána 2 évente mindig volt, és nagyon hálás vagyok Istennek azért, hogy ezekre az alkalmakra ezres létszámban jöttek össze minden alkalommal a gyülekezeteinkből. Tehát ez is mutatja azt, hogy Vasban azért erősek a gyülekezetek. Az esperes eskütétele és a megerősítő áldás után Rostáné Piri Magda beiktatta munkatársát, Móros Zsoltot egyházmegyei felügyelői tisztségébe. Több mint 2500 résztvevője volt a 12. Szélrózsa találkozónak, melyre az egész ország területéről és külföldről is érkeztek evangélikusok. Előadások, fórumbeszélgetések, gyermekprogramok és koncertek színesítették az 5 napon át tartó rendezvényt. Az idei 12. Szélrózsának a nagy áttörése az, hogy generációváltást élünk meg a Szélrózsákban. Ez részben igaz a szervező csapatra. Ott is a Szélrózsa tizek vezetői stábja is nagyon megfiatalodott, megújult. És egy nagyon fontos célkitűzés volt, hogy próbáljuk meg elsőrenden a középiskolás generációt megcélozva mind szélesebbre nyitni a kapukat. A találkozón számos fiatal képviselte a szombathelyi evangélikus gyülekezetet is előadóként és önkéntesként. A Grun névre keresztelt sátor egész nap nyitva állt a látogatók előtt, ahol igyekeztek megmutatni a szombathelyi egyházközség sokszínűségét. Az volt az eredeti célunk azzal, hogy egy saját sátra legyen a gyülekezetünknek, hogy az ifjúsági tagoknak, illetve a szombathelyi résztvevőknek legyen egy olyan bázisa itt a Szélrózsán, ahova egy kicsit összejöhetünk, együtt lehetünk, ahol játszhatunk, ahol együtt lehet a társaság, főleg az ifjúság és a fiatalok, illetve ezen kívül még szerettük volna egy kicsit bemutatni a szombathelyi gyülekezetet, hiszen itt Vas megyében rendezték meg idén a Szélrózsát, és a
egyik közelálló vagy közeli közelfekvő gyülekezet, a Szombathely egy elég nagy gyülekezet, ahol sokszínű munka és tevékenység folyik, így ezt szerettük volna egy kicsit bemutatni. Így egész nap prospektusokkal és a gyülekezetünk kiadványaival voltunk jelen. Jelen volt a Krédó Rádió is, illetve minden nap volt 2-3 olyan program, ami részt vehettek itt a Szél Rózsának a résztvevői. A Tenzing Szaverié fiataljai minden nap workshopon mutatták be, milyen is tenzingesnek lenni, egy közösséghez tartozni. Az áron napon egy mini koncertet is adtak. A Grundsátorban örömzenés estet is tartottak, amikor szombathelyi zenekarok mutatkoztak be, így megismerhette a fesztiválozó közönség a Háklár Bandát és Kovács Palit is. Szabó Domonkos először vett részt a találkozón. Önkéntesként segítette a Johanita elsősegélynyújtók munkáját. Örültem annak, hogy eddigi munkámat be tudom fektetni, és ezt kamatozni fog itt a Szél Rózsán, úgyhogy már rengeteg beteget láttunk el társaimmal együtt. A Szél Rózsa pedig azért, mert egyrészt ifjúsági találkozó, mert nagyon örülök, hogy ifjús táborba mehetek végre, és nagyon boldog vagyok, hogy a többi evangélikus fiatallal együtt táborozhatok. A Szombathelyi Diakóniai Központhoz tartozó Ágfalvi Intézmény dolgozói a pszichiátriai betegekkel kapcsolatos előítéleten igyekeztek tompítani filmvetítéssel és beszélgetésekkel. A szombathelyiek sátrában is tanulhattak a gyerekek. Csiszár Júlia és Lőrinc Tímea a Teddy Maci Kórház program keretében egy maszkó segítségével mutatta be az emberi szervek működését, mi történik akkor, ha kórházba kerül valaki és műteni kell. Mindezt a gyerekek szorgos közreműködésével. A vasárnapi záróistentiszteleten Pongrácz Máté a Kaposvári Evangélikus Egyházközség Sasszél Rózsa lelkésze hirdette Isten igéjét Lukács evangéliuma alapján. Az itt összegyűlt adományokat a Szombathelyi Erdészeti ZRT megduplázza, így több mint 1 millió forinttal segítették a résztvevők az Őri Magyarosdi Ifjúsági Tábor munkáját. Kikapcsolódás, kultúra, sport és a lelki feltöltődés is teret kapott a Norvég Spekter találkozón, ahol a szombathelyi tenzingesek is részt vettek augusztus elején. Idő megismerkedni más tenzing csapatokkal is. A szervezők egy éve készülnek már a tenzing 50. évfordulójára, nagyjából 2-300 önkéntes vontak be a munkába. A szombathelyi Grünwald Dávid is önkéntesként vett részt a rendezvényen. Hatalmas élmény volt, nagyon jó volt a közösség, akikkel megismerkedtem, akikkel nap mint nap együtt dolgoztunk, és tényleg rengeteg kapcsolatot lehet építeni ezen keresztül, úgyhogy már csak ezért is megérte. Arról meg nem kell beszélnem, hogy mennyire fontos dolognak tartom magam is az önkéntességet, hogy ilyen dolgokat végezzünk. A fesztiválon sok új dolgot tanulhattak a szombathelyi fiatalok is. Ünnepi istentisztelet keretében adott hálát az evangélikus közösség az önkéntesekkel, a diakóniai munkatársakkal és a rájuk bízottak képviselőivel együtt a Deák téri evangélikus templomban a diakónia napján. Az idei év különösen is emlékezetes, hiszen jubileum is egyben. A Magyarországi Evangélikus Egyházban 65 évvel ezelőtt alapították meg az intézményes evangélikus diakóniát.
Az alkalmon Kondor Péter a diakóniáért felelős püspök hirdette Isten igéjét. A szeretetet gyakorolni kell. Erre van szükség a diakóniai munkában is, mely már egy hálózattá nőtte ki magát, fogalmazott a püspök. Az ünnepségen részt vett Nigéria püspöke is, hiszen az Isten tisztelet offertóriumával ezúttal egy nigériai egyházi rendelő létrehozását támogatta az evangélikus diakónia. Az alkalmon vérnyomásmérőkkel is megajándékozták a gyülekezetek a nehéz sorsú országot. Az év diakóniai önkéntese díjat vehette át Hutflesz Mihály is, aki már több mint 20 éve segíti a szombathelyi gyülekezet munkáját. Részt vesz és támogatja évről évre az adventi vásárt, pályázatokkal segíti többek között a diakóniai munkát is. Az önkéntesség az egy személyes beállítódás, tehát ezt nem lehet megtanulni, vagy nyilván persze lehet rá ösztönözni embereket, de úgy az emberből ez úgy szívében van, jön, teszi a dolgát. Azt mondanám, hogyha ez az önkéntesség, amit én mondjuk csinálok, akkor azt gondolom, hogy ez egy jó dolog. Azért jó dolog, mert jól is érzem magam bent. Tehát én nem tudtam, hogy önkéntes vagyok, most ez így kiderül, természetesen rendkívül komolynak tartom az elismerést, hiszen beletartozni egy nyugati Dunántúl egyházkerület egyik olyan személyei közé, akik valóban méltatást érdemelnek, valóban egy szép dolog. Ugyanakkor azt hiszem, hogy ez az elismerés elsősorban számra azt jelenti, hogy amit teszek, amit tevékenykedem, ez jó. Hát ha meg jól is teszem, akkor meg biztos, hogy hasznos is lehet talán a gyülekezet az alapítvány számára. Az ünnepség Sztélo Gábor szobrának megkoszorúzásával ért véget. Fennállásának 50. évfordulóját ünnepelte a Bobai óvoda. Az ünnepi alkalom Isten tisztelettel kezdődött, melyen Gregersen Labosa György lelkész hirdette Isten igéjét, majd beiktatta iskola lelkészi szolgálatába a Hegedűs Gábor Bobai lelkészt. Az Úr áldjon meg téged, hogy áldás légy sokak üdvösségére. Ezt követően tettek fogadalmat a kinevezésre váró óvodapedagógusok és az iskola tanítói, hogy hittel, odaadással végzik munkájukat a továbbiakban is. Szabó Judit és Palotainé Móroc Tünde óvodapedagógusok, valamint Böröc Eszter és Zolnainé Nábrádi Györgyi tanítók készfogással erősítették meg fogadalomtételüket, majd áldásban részesültek. Ünnepi műsorral folytatódott az alkalom, ahol a Zovis csoport énekével, táncával csalt mosolyt a résztvevők arcán. Ezt követően régi dolgozók elevenítették fel az óvoda indulásának korábbi működésének nehézségeit, és emlékeztek a vidám pillanatokra, a közösség erejére, mely mindig igyekezett fenntartani és jobbá tenni az intézmény működését. Ami engem nagyon megfogott ezekben a történetekben, hogy milyen nagyon nehéz körülmények között dolgoztak akkor ők. Említette Miklós bácsi az időzőjeles pottyantós vécét. Nehéz volt a kályhával fűtés, később nehéz volt az olajjal fűtés. Most nekünk már központi fűtésünk van, sokszor meg se becsüljük igazán, hogy mink van, csak akkor, amikor ezeket a régi emlékeket hallgatjuk. A köszöntők után az új címtábla áldásával és szeretett vendégséggel ért véget az ünnepi alkalom. Október 31-én a reformáció napján ünnepi hálaadó istentiszteletet tartottak a szombathelyi evangélikus templomban. A reformáció 501. évfordulóján a Mózes Kosár nevelőszülői hálózat megalakulásáért is hálát adott a gyülekezet. Az ünnepi istentiszteleten Gregersen Labosa György lelkész hirdette Isten igéjét, majd az úrvacsorát követően a nevelőszülők és a gyerekek az oltár köré gyűltek, s áldásban részesültek. Ez idő alatt a gyerekekkel a szeretett szolgálatért alapítvány Bohoz doktorai játszottak a kápolnában. A hálózat hosszú előkészítő munka és toborzás után indulhatott el a Szombathelyi Evangélikus Diakóniai Központ égisze alatt. Ezelőtt körülbelül egy 3-4 éve merült fel az, hogy az evangélikus diakóniai szolgálatunkat kibővítsük gyerek jóléttel, illetve gyerekvédelemmel. És az első lépés ugye az volt, hogy családi bölcsödéket, akkor még családi napköziket, most már családi bölcsödének hívjuk, hoztunk létre. Ebből ugye 5 működik per pillanat a diakóniai központ területén, illetve egy közeleső helyen.
és ez a nevelőszülő hálózat, ez pedig régi adósság az evangélikus egyháznak, mert ezen a területen nem nagyon indult el az evangélikus egyház, hogy szervező munkát végezzen, és a diakóniáját kibővítse. Egy Budapesten működött, azt is úgy vettük át egy alapítványtól, főleg nem itt Nyugat-Magyarországon. És ezért, amikor megtaláltuk a megfelelő embert, aki erre hajlandó volt, hogy ez nagyon fontos dolog, hogy legyen, aki ezt megszervezze, a Jakus Erika személyében, akkor eldöntöttük, hogy a diakóniai központ hát ernyője alá megszervezzük ezt. Már akkor tudtuk, hogy ez nem csak Vas megyei lesz, hanem egy kicsit túllépünk a megyehatárokon, és szeretnénk olyan helyeken, ahol evangélikus gyülekezetek vannak, az ott működő családot összehozni a gyülekezettel, most attól függetlenül, hogy ő milyen felekezeti, hogy egyfajta támogatásban részesüljenek. Maga a nevelőszülő hálózat az intézmény alá fog tartozni, de külső támogatóként az alapítványunk már elkönyvtett egy nagyobb összeget, szeretnénk olyan programokat, amelyek adott esetben az állami normatívából nem fedezhetők, például a gyermekek felzárkóztatása, nyaraltatása, kirándultatása, vagy a családoknak egyfajta ilyen plusz szolgáltatás, ezt viszont az alapítvány és a támogatóink segítségével óhajtjuk majd az elkövetkezendő időben megadni. A Mózes kosár már több területen jelen van, Vas, Zala és Somogy megyékben, de tervezik a hálózat bővítését Veszprém és Győr-Moson-Sopron irányába is. A hálózat vezetője Veller Jakus Erika. Szociális területen dolgoztam, de pedagógusként is dolgoztam azelőtt, és a szociális területben is mindig a gyermekvédelem volt az, ami legjobban vonzott. Három saját gyermekem is van, és nagyon-nagyon örültem, mikor lelkészúval találkoztunk, és azt mondta, hogy pont ezen a területen van szakember hiány az egyházban. Így találkozott a két terület. Az elinduláshoz 10 nevelőszülőre volt szükség. Többen már nevelőszülők, és az egyházba vetett bizalmuk miatt csatlakoztak az állami hálózattól a Mózes kosárhoz. Vannak olyanok is, akik nemrég döntötték el, hogy erre az útra lépnek, és hivatásukat az evangélikus közösség segítségével, támogatásával szeretnék végezni. Törekedj a békességre és kövesd azt. A 34. Zsoltár 15. versének egy része, az a kijelölt bibliai szakasz, amelyet az evangélikus világban 2019-re úgymond az év igéjének választottak. Két kis könyvet tartok a kezemben, az egyik az eredeti Die Losungen, útmutató, amelyet a Henhuti evangélikus közösség állít össze minden esztendőben. Ez egy kis kalendárium, többször beszéltünk már róla, és minden napra imádságok, kijelölt bibliai igék vannak minden hétre, minden hónapra és minden évre. Vagyis a Biblia olvasásunkat tartja kézben, ezáltal az Úristen egyfajta mederben. Így néz ki az eredeti, és ennek a magyar változata ez, a kis barna vagy bordó színű füzetecske, amely a templomunkban megvásárolható. Hála Istennek idén is most már körülbelül 200 darabot eladtunk, vagyis egyre többen forgatják ezt a kis könyvet a Szentírással együtt. Minden évben tehát az első oldalon van egy ige, az év igéje. Tavaly az élet forrásáról hallhattunk egész évben a Jelenések könyvéből. Az élet forrása, amiből ingyen kapunk inni, amelyből a kegyelem árad. És idén, bár az Ószövetségből, a Zsoltárból van a vers, a 34. Zsoltárból, azonban olyan, mintha gyönyörűen egymáshoz illeszkedne a két esztendőnek a kiválasztott bibliai verse. Hisz az élet forrásából merítve, a kegyelem forrásából merítve, egyben megkapjuk a békességet. A békesség, amely Krisztus békessége, amelyet Krisztus hozott el a világban, amely Krisztusban teljesedett ki, és amelyet a próféták, vagy éppen Dávid király ebben a Zsoltárban jövendőlt. A békesség az az állapot, kicsit talán mindennapi kifejezéssel élve az a közeg az ember életében, ahol növekedhet, ahol élhet, ahol alkothat, ahol szerethet, ahol hű lehet, ahol felelősséget vállalhat, ahol örülhet, ahol élvezheti mindazt, amivel az Isten naponta megajándékozza. A békesség ellentetje a békétlenség. A békétlenség az pedig a bűnnek a következménye. Az Istennel való szembenállás, és ezzel együtt az emberekkel való konfrontálódás. Törekedj a békességre, és kövesd azt. Sőt, Dávid király a Zsoltárban ezt a verset úgy kezdi, hogy hagyj fel a gonosszal, hagyj fel a rosszal, hagyj fel mindazzal, ami nem Isten szerint való, törekedj a békességre, és kövesd azt. Törekedj rá.
Keresztényként az életünk az nem olyan, mint a Kejfej Jancsi. Elbukunk, fölállunk, vétkezünk, megbocsáttatik. Ez nagyon reménytelen. Ha nem, az Isten azt akarja, és Krisztus azért váltott meg minket, hogy őt követve járjunk, az ő békességéből éljünk, és egyre inkább, egyre minőségibb keresztény életet élhessünk. Ehhez van szükségünk a békességre, Krisztus békességére. Nagyon szép liturgikus mozdulat, akár a katolikus misén, vagy éppen a protestáns istentiszteleten, amikor az úrvacsora liturgiájában Krisztus békességét adjuk tovább. Egymás felé fordulunk, legyen békesség köztünk mindenkor, mondjuk egymásnak egymás szemébe nézve. Most innen, Nyitott Ajtók műsorában is, hagy mondjam ezt, legyen békesség köztünk mindenkor, és törekedjünk erre a békességre, és kövessük is azt. Amen.